A kisposta ügye a legfájóbb annak fényében, hogy éppen csak befejeződött a felújítása, már be is zárták. Azonban nagy sikerként értékelem, hogy január eleje óta újra intézhetik itt az ügyeket, mondta Kovács Sándor. Elég gyorsan igyekeztünk az új posta vezetését felkeresni, egész pontosan polgármester asszony személyesen kereste meg dr. Balczó Barnabást, hogy hogyan és mi módon lehetne újra nyitni a kispostát. Elég gyorsan haladtak a tárgyalások, abban maradtunk, hogy azt, úgy emlékszem 18 hónapra a város átvállalja a kisposta rezsiköltségeit és a dolgozók bérét és járulékait. Ez összességében hozzávetőleg egy 23 millió forint nagyságrendet képvisel, de még akkor is megéri, hogy a város egyik fele nem kell, hogy bejárjon a nagypostára. Nem csak ez adódott az energiaválságból, hanem számos más probléma várt megoldásra 2022-ben, fogalmazott a képviselő. Racionalizálni kellett a kiadásokat, átmeneti nyitvatartási szünetet kellett elrendelni egyes intézményekben, és energiahatékony beruházásokról kellett dönteni. Ezeknek az intézkedéseknek köszönhetően jelentős megtakarítás keletkezett a költségvetésben, mely összegből tudtak segíteni az embereknek. Választókerületében ő maga 642 darab 15 ezer forint értékű utalványt jutatott el a 65 év felettieknek, melyet, mint fogalmazott, nagy örömmel fogadtak az ott lakók. Kovács Sándor azt is elmondta, büszke arra, hogy egy minden igényt kielégítő 21. századi oktatási intézmény az Almási utcai iskola átadásra került körzetében, valamint, hogy évvégére kinyithatott a fiatalok által várva várt gyors étterem. Az 500 millió forintos járdaprogrammal kapcsolatosan megosztotta, minden utca kivitelezése befejeződött, jelenleg a javítási munkák zajlanak. A Petőfi Park megújítására vonatkozóan arról is szó esett, hogy bár már korábban készültek tervek, melyek megvalósítása azonban a gazdasági helyzetből adódóan várat magára. Annak lehetősége pedig, hogy a területet bekerítsék, nem opció. Ez még annyira gyerekcipőben járó ügy, hogy nem, hogy nekem nincs ebbe véleményem, hogy be kell keríteni, nem kell bekeríteni. Én ilyet soha nem mondtam. Soha nem mondtam. Az újságíró sajnos ilyen bulvárosba fordult, és ilyen főcímet használt, hogy Kovács be akarja keríteni a Petőfi Parkot. Szó nincs róla. Annak a sok mindennek, amit oda beépítenénk, annak a rongálása ne történjön meg, vagy ne ilyen mértékű, mint eddig. A további részleteket és a teljes beszélgetést híradónk után 18 óra 20 perces kezdettel tekinthetik meg.